A legszebb tenger, amin még nem hajóztunk. Legszebb fiunk, akit nem neveltünk fel. Legszebb napunk, amit még nem éltünk meg. A legszebbet, amit mondhatok, még nem mondtam el. Ez nagyon szép. Ki írta? Ez egy Nazim Hikmet vers. Tetszik? Nagyon. Tényleg? Igen, nagyon. Akkor várj. Ez a tiéd. Köszönöm. Az ő versei? Azt hiszem, hogy senki nem tudja, mi történik velünk. Miért te tudod, hogy mi történik velünk? Igen. Úgy gondolom, igen. Azt szeretném, ha sosem érne véget ez a nap. Tudod, ahányszor csak el kell válnunk, mindig úgy érzem, mintha kitépnének belőlem egy darabot. Hogy az az idő, amit nem együtt töltünk, haszontalan. Drága vagy. De kérlek, adj egy kis időt. Most nem hagyhatom ott a családomat. Anyám a nevedet sem bírja hallani. És ott a feleséged. Tudom. Képtelen vagyok elmondani neki, nem tudom, hogy reagál. A házasságom kész katasztrófa. És nagy részt az én hibámból. Én azt hiszem, a feleséged még mindig szeret. Ezt nem tudom. De ha így van, nem tudom viszonozni, és őszintén szólva nem is akarom. Idegen a teste, a mozdulatai, a szavai. Te viszont mindig velem vagy. Akkor is, ha távol vagy. Giulia, te a részem vagy, amit elvesztettem. És most újra megtaláltam. Én is csak akkor vagyok teljes, ha veled vagyok. Ha nem vagy, mintha hiányozna egy részem. A legjobb részem. Édesem.